Üdvözöllek benneteket, én Nagy Gábor vagyok, az online-toborzás.hu tulajdonosa, és ugye mi munkaerőtoborzással foglalkozunk már lassan 10 éve, és ennek az ilyen titkait vagy trükkjeit szeretném nektek megmutatni, és mivel én mindig arra törekszem, hogy partnerségbe kezdjünk el dolgozni, ezért hívtam meg most Farkas Juditot is, aki a mi szolgáltatásunknak egy ilyen kiegészítését tudja átvenni. Judit, bemutatkozol te is így röviden, hogy mit érdemes tudni rólad, és miben tudsz segíteni a partnereknek? Én munka- és szervezetpszichológus vagyok. Gyakorlatilag 91 óta a munkaerőpiac összes változását végig kísértük és mértük a jelentkezőknek a képességeivel, munkavállalói magatartásával kapcsolatosan. Hol az üzemorvosoknak, hol a toborzóknak, HR-eseknek vagyunk a döntés előkészítői, és azon igyekszünk, hogy minél egyszerűbb és hatékonyabb eszközöket adjunk arra, hogy megkönnyítsük a munkájukat, akár úgy, hogy leszűkítsék a jelentkezők körét, akár úgy, és ezt szeretném így hangsúlyozni, hogy ha kényszerben van valaki, akkor megtalálják neki a cégnél azt a helyet, ahol a leginkább be tud válni. Így előre csak ennyit szeretnék mondani, és visszaadom a szót Gábornak. Oké, köszönöm szépen. Igen, ugye azt beszéltük, hogy lehetne ezt a folyamatot így végigvezetni, mert hogyha belegondolunk, ugye a munkaerő toborzás az olyan, mint egy értékesítési folyamat. És ugye úgy is kell elképzelni, mint egy ilyen töltsért, kell egy nagy számú marketing megjelenés, hogy sok ember lássa a hirdetéseket, és abból majd lesz egy rész, aki azt mondja, hogy igen, engem ez érdekel. Ugye idáig tart a marketing, és ezek után kell vagy egy értékesítési rendszer, vagy egy értékesítő, aki majd nem azt mondom, hogy eladja, de értékessé teszi a jelentkező számára ezt a munkalehetőséget. És azt látom, hogy manapság a cégeknél itt van a legnagyobb kihívás, hogy hát először az is, hogy nincsen elég jelentkező. De erre van ugye egy megoldás, amit mi tudunk nyújtani, hogy megint sok jelentkező legyen, és megint lehessen kiből választani. Viszont az a tapasztalat, hogy az elmúlt időben, hogyha egy jó marketing kampányt összerakunk, és egy jó toborzási kampányal beesik egy pozícióra, nem tudom, 50, 100, 150 jelentkező, akkor ennek a feldolgozása a HR-esek számára elég nagy kihívást jelent, és van, hogy nincsen rá elég sok energia. Úgyhogy én először azt szeretném nektek megmutatni, hogy az online toborzás rendszerével mi hogy tudjuk megoldani azt, hogy megint legyen jelentkező, és utána pedig át fogom adni a szót Juditnak, hogy ők pedig az ő rendszerükkel hogy tudják azt megoldani, hogy nektek HR-esként már csak azokkal a jelöltekkel kelljen kontaktálnotok és felvenni velük a kapcsolatot, akik egy teszt segítségével alkalmasnak minősülnek az éppen aktuális pozícióra. Úgyhogy én első körben azt mondom, hogy megosztanám a kijelzőt, és bele is csapnék a közepébe az egésznek. Mert úgy gondolom, hogy itt lehet ilyen frázisokat előszedni, hogy kell toborozni, meg lehet róla ilyen, az egyik HR mesterem a csoportban mondta az egyik HR vezető, hogy ezek ilyen gumicsontok, amin így nagyon sokan rágódnak, hogy így kellene, meg úgy kellene, de én szeretnék inkább konkrét példákat mutatni, azon keresztül szerintem sokkal jobban meglátható, megtanulható, hogy érdemes ezeket a folyamatokat végigvinni. Mint látjátok, ez a Facebook hirdetéskezelő rendszerünk, 298 kampány van ebbe a fiókunkba. Látjátok, hogy 84 millió forintot, majdnem 85 millió forintot költöttünk már hasonló hirdetésekre, úgyhogy nem tegnap olvastam egy könyvet, és abból vagyok ilyen tapasztalt, hanem tényleg itt már évek óta ezzel foglalkozunk. A Facebook napi szinten változtatja a szabályait, úgyhogy itt, hogyha neked egy hirdetésed fut a saját hirdetéskezelődbe, akkor nem fogod látni, hogy mi okozza a változásokat, hogy most ez egy trend, és minden hirdetés elkezdett drágulni, vagy én rontottam el valamit. Én úgy gondolom, hogy ha most is látjátok itt, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kampány fut, ebből már látszik, hogy mondjuk, hogy választás van, akkor elkezdenek emelkedni a hirdetési árak, mert ugye hát a választásnál a pártok megveszik az összes hirdetési felületeket, és akkor olyankor vagy érdemes leállítani, vagy valamit kell csinálni, de az a lényeg, hogy ezek által, hogy sok kampány fut, trendeket látunk.
Ez az egyik előnye, hogyha mondjuk szakemberre bízzátok ezeket a toborzásokat, de a másik, ami nálunk egy ilyen, azt mondom, hogy titok, vagy azt mondom, hogy inkább felnyitom nektek a motorháztetőt, hogy működik egy ilyen kampány. Látjátok, itt van villanyszerelő, toborzás, online értékesítőket is toborzunk, vámkezelőket, termelési operátorokat, itt megint értékesítőket, de a videótonnál heggesztőket, cukrászta, szolierbe, vagy mondjuk itt egy ilyen cigarettaboltba eladókat, és akkor látjátok, hogy hát ide is például 429 jelentkezőt hoztunk. Itt hát szegény Péter, amikor így megkapta az első 2 nap után a 100 jelentkezőjét, akkor egy kicsit fogta a fejét cégvezetőként, hogy ezt neki most mind végig kell hívni, de mutatom, hogy azért hogy lehet ezt egyszerűsíteni. De például itt mondjuk villanyszerelőket keresünk, látjátok, itt is 80 jelentkező jött, itt ez az értékesítői kampány, ez az Eduvénél, ez tegnap indult ez a kampány, már 88 jelentkező jött az állásra. Szóval az megoldható, hogy megint mennyiségi jelentkező legyen. Most egy kicsit a mai nap arról kellene, hogy szólni, hogy tudjuk ezt a sok jelentkezőt minél gyorsabban és minél hatékonyabb eszközökkel, minél kevesebb energia ráfordítással mondjuk lekezelni. Mutatok egy ilyen kampányt, ezt a villanyszerelőt például. Ugye nekünk itt az az egyik titkunk, hogy mi nem egyetlen egy hirdetést készítünk, és arra ráteszünk egy nagyobb bacska összeget, mert a hirdetések azok olyanok, mint a lottó. Ilyen vagy nyer, vagy nem nyer, de azt nem tudjuk, hogy melyik lesz az a szelvény, amelyik nyer. És pont ezért a hirdetésekből mi alapvetően 10 fajta hirdetést szoktunk készíteni, mondjuk ez a kampány már régebben fut, itt már 44 fajta hirdetést teszteltünk, és hogy miért fontos ez nem csak azért van, hogy drágában tudjuk eladni a szolgáltatást, hanem mutatom itt a példákat, hogy ugye mi nem azt nézzük, hogy hány darab megjelenés volt, meg milyen hozzászólás volt, mert nem az a lényeg, hanem azt nézzük a statisztikákban, hogy mennyibe kerül, hány forintot kell elkölteni ahhoz, hogy egy jelentkező jöjjön erre az állásra. És itt nézzétek, hogy ennél a hirdetésnél 6312 forintot kellett költeni, hogy jöjjön egy jelentkező. Ha csak ez az egy hirdetés futna, akkor hát egy villanyszerelője még nem biztos, hogy ez nagyon drága, hogyha jó jelöltek jönnek, akkor talán ez elfogadható. Viszont, hogyha megnézzük a teszteknél, ha van olyan hirdetés is, ami meg 400 forint alatt hozza a jelentkezőket, a 6000 forint helyett, akkor azért ugye egyértelmű, hogy ezt a hirdetést kell futtatni, mert ebből 15-16-szor több jelentkező fog jönni ugyanabból a hirdetési keretből. És itt, hogy ezt most melyik hirdetés jobb, meg melyik a nem jobb, itt ezt nem nekünk kell eldönteni HR-esként, cégvezetőként, vagy akár marketingesként, hanem ezekből a kampányokból egyértelműen kiderül, majd a célcsoport eldönti, hogy melyik az a hirdetés, ami jól működik, és ők majd arra fognak kattintani, és azon keresztül jönnek a jó jelentkezők. Itt például megmutatom mind a két hirdetést, ez volt az, ami nagyon drágán hozta, ez pedig, ami olcsóbban. Ez volt az, ami olcsóbban hozta a jelentkezőt. Ugye itt nagyon fontos, hogy egy szakmailag érdekes képet kell felhasználni, mert ezeknél a hirdetéseknél, látjátok, ez egy ilyen kapcsoló tábla, ezeknél a tanárnéni nem fog megállni, vagy a takarítónő, vagy a gépkezelő, hanem ez általában egy villanyszerelő szakmával rendelkező embert fog megállítani, pont azért, mert ez neki szakmailag érdekes, és rákattint, hogy vajon mi van ott a kapcsolási táblán, hol kötötték el, rögtön keresi a hibát. És ugye az algoritmusokat ezzel lehet a legjobban megtanítani, hogy ki az érdeklődő, mert ő mér mindent, a Facebook algoritmus, azt is, hogy hol lassítasz, hol kattintasz, hol mész tovább a folyamatban, és ezáltal, hogyha egy ilyen kép iránt érdeklődő ember kattint, akkor ő elkezdi tanulni, hogy a hozzájuk hasonló embereknek kezdi el megmutogatni a hirdetést. Megmutatom a másikat is, hogy mi a kettő között a különbség, őszintén megmondom, én sem láttam még. Na hát ez egy villanyszerelőt nagy valószínűséggel nem fog megfogni, mert hát egy villanyszerelőnek nem az a feladata, hogy körtéket cseréljen. Gondolom a kampánymenedzser kolléga betette ezt is, hogy legyen teszt, de itt egyértelműen kijött, hogy a szakmailag érdekesebb kép az, ami 10-szer, 15-ször jobb eredményeket hoz. Ugye itt nagyon fontos az, hogy itt mi olyan embereket érünk el, akik valószínűleg valahol dolgoznak. Szóval nem az állásportálokon küldözgetik az önéletrajzokat, mert nincsen munkájuk, hanem ők valahol dolgoznak, de már gondolkoznak azon, hogy váltani kellene.
ugye itt élethelyzetváltozás történt velük nagy valószínűséggel, megnősült, férjhez ment, gyereke született, más helyre költözött, a főnök már egy kicsit hangosabban beszél, mint ahogy ő azt szeretné vagy elképzeli, ezért amikor szembe jön vele egy hirdetés, akkor őt azt már megfogja és megállítja. És ugye ilyenkor nagyon fontos, hogy ezek az emberek, főleg a kékgalléros pozícióban dolgozók, ők azért telefonon meg okos tévén interneteznek, ezért, hogyha egy ilyen folyamatban az feltétel, hogy mondjuk azonnal küldjön életrajzot, akkor a legjobb jelöltek ki fognak esni, mert a telefonján csak azoknak van önéletrajz, akik éppen aktívan munkát keresnek. Ezért nagyon fontos, hogy itt ezt úgy oldjuk meg a hirdetéseket, hogy egy nagyon gyorsan végigzongorázható folyamat legyen. És ugye itt kiírjuk, hogy hova keresünk embert, néhány információt, de ugye ennek a hirdetésnek az a konverziója, hogy további információja kattints a gombra, vagy itt a képre. És hogyha itt ő rákattint, akkor ugrik fel neki egy karrieroldal, ahol már le van írva minden, hogy mit kínálunk, mennyi a jövedelem, elvárás, mi az, ami előnyt jelent, munkarend, a munkába állás kezdete. Szóval, hogy mire az űrlaphoz ér, amin keresztül tud jelentkezni, itt már ne az legyen a fejében, hogy vajon mennyi a fizetés, vagy hol kell dolgozni, hanem csak azon gondolkozzon, hogy jelentkezzek, vagy ne jelentkezzek. És ezek után tud egy űrlapon keresztül jelentkezni, de mivel itt ugye nem önéletrajzot kérünk be, hanem olyan információkat gyűjtünk be, amik már előszűrik nekünk a jelölteket. Például itt ugye ez egy fontos dolog volt, hogy ez a fizetés megfelelő neki, mert itt ki van írva, de mivel a telefonos kapcsolatfelvétel után volt, hogy nem voltak ebbe biztosak, ezért betettünk egy ilyen kérdést, hogy megfelelő neked a nettó fizetés a közös munka elkezdéséhez? Igen, nem. És hogyha ő azt választja itt, hogy nem, akkor nem is tud jelentkezni. Ezáltal a rendszert elkezdjük tanítani, hogy ki az, aki megfelelő jelölt, és ki az, aki nem. És aki nem, az kiesik a folyamatból, és a Facebook algoritmusok elkezdik összehasonlítgatni, hogy a nem jó jelentkezőknek milyen közös tulajdonságaik vannak. Ugye 2 évvel ezelőtt a Facebook elvette tőlünk azokat a lehetőségeket, hogy be tudjuk állítani, hogy egy hirdetés hol jelenjen meg, ott milyen korú embereknek, férfiaknak, nőknek, milyen végzettséggel, milyen érdeklődési körrel rendelkező embereknek jelenjen meg. 2 évvel ezelőtt ez betette egy álláshirdetés kategóriába, ahol ezeket nem lehet beállítani, csak az, hogy mondjuk Pécs 20 km-es körzete és kb. Ennyi. Ezért mindenkinek megjeleníti a hirdetést. Viszont ahogy ezekkel a kérdésekkel elkezdjük feltanítani az algoritmust, ezáltal ő látja, hogy kinek nem kell már megjeleníteni a hirdetést, és nagyon fontos, hogy aki végigmegy és jó kérdéseket ad, abból a rendszer a háttérben csinál egy úgynevezett hasonmás célközönséget, és megnézi, hogy a hozzájuk hasonló emberek kicsodák, és nekik kezdi el megmutogatni a hirdetést. Ugye ezzel azt érjük el, hogy most már nem mindenki látja a hirdetést, hanem csak a célcsoport, vagy a célcsoporthoz hasonló emberek. És itt például megkérdezzük, hogy van villanyszerelői szakképzettséged, van B-kategóriás jogosítványod, van villanyszerelői munkatapasztalatod, tudod vállalni a 2 műszakos munkarendet. Mivel a területi célzás is eléggé elszállt az elmúlt időszakban, hiába állítom be azt, hogy Pécs 20 km-es körzete, kb. 2 hónappal ezelőtt hozzávette a Facebook azt is, hogy most már aki valamikor az elmúlt időszakban ott járt, mondjuk Nyíregyházáról Pécsen járt egy munkavállaló, akkor utána neki is megjeleníti a hirdetést. Ezért egy ilyen kérdéssel tudjuk tanítani az algoritmust, hogy hány perc alatt érsz be a Dunaharaszti telephelyünkre. És itt, hogyha ő azt mondja, hogy több mint 45 perc, akkor már nem tud jelentkezni. Ezáltal jelezzük az algoritmusnak, hogy ő messze lakik, a hozzá hasonló embereknek nem mutassa meg a hirdetést. Úgyhogy ezzel még jobban fel lehet tanítani, akár még a területi célzást is. Van még egy ilyen kérdés, hogy mikor kereshetünk telefon az álláshirdetéssel kapcsolatban. Ez azért is nagyon fontos, mert itt ugye ezzel a kérdéssel tudatosítjuk vele, hogy telefonon fogják felvenni vele a kapcsolatot. És itt ő beírhatja, hogy mikor. Ezek után rákattint a tovább gombra, a folytatásra, megadja nevét, e-mail címét, telefonszámát, elfogadja az adatkezelési szabályzatot, ugye ezek után teljesen GDPR biztos a rendszer, hogy a jelentkezőknek az adatait ti nyugodtan kezelhetitek a cégeteknek megfelelően.
Ezek után egy köszönő oldalra kerül, hogy köszönjük szépen, hogy jelentkeztél, munkatársunk hamarosan felveszi veled a kapcsolatot, addig is nézd meg, légy szíves az e-mail fiókodat, küldtünk egy levelet. Itt a rendszer azonnal kiküld neki egy levelet, hogy kedves József, köszönjük szépen, hogy jelentkeztél, itt van a pozíció leírása, és légy szíves, erre a levélre válaszolva küld nekünk egy fényképes önéletrajzot. Ha nem rendelkezel ilyennel, az se gond, a mellékletbe találsz egy kitölthető önéletrajzot, azt küld el nekünk, légy szíves. És ugye ezt a rendszer továbbítja nektek, mint megbízónak, hogy ugye ezzel ne legyen már technikai gond. Ezek után, amikor valaki jelentkezett, akkor a rendszer azonnal küld nektek egy levelet. Be lehet amúgy mappázni, mert egy külön e-mail címről fognak jönni a jelentkezők. Nekem itt a kampányok mappába jönnek, hogy éppen melyik cégnek milyen jelentkezői jönnek, és itt ugye akkor minden egyes jelentkezőről egy ilyen kis külön mini önéletrajz érkezik, ahol a kérdésekre ott vannak a válaszok, de hogy nektek ne így kelljen a levelek alapján ezeket az embereket válogatni, a rendszer beteszi egy ilyen online Excel táblázatba is a jelentkezőknek az adatait, és akkor itt fogjátok látni külön soronként, hogy ki mit válaszolt a kérdések, de az a lényeg, hogy itt vannak a kérdésekre a válaszok, és ezek alapján azért sokkal egyszerűbb eldönteni azt, hogy ki lesz alkalmas nekünk, és ki az, aki nem alkalmas. Ugye ennek a feldolgozása is eléggé nehézkes, ezért most van egy új fejlesztésünk, aminek a segítségével itt a D-oszlopban különböző funkciókat lehet, oda itt be lehetett állítani, hogy ő alkalmas, igen, nem, talán, de most bekerült egy olyan verzió is, hogy igen, és küldjön ki a rendszer neki egy önéletrajz bekérést, vagy nem, és küldjön ki neki egy elutasító levelet, vagy mondjuk egy talán, vagy egy ilyen egyéb levélről van szó, ahol mondjuk be tudjuk tenni azt, hogy köszönjük, hogy jelentkeztél, légy szíves ezen a linken, menj el a Juditék rendszerébe, töltsd ki ezt a tesztet, és akkor ezek után vesszük fel veled a kapcsolatot. Ez most egy ilyen pilot projekt lesz, de az a lényeg, hogy itt ebbe a